Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Mit akar közölni veled? Ezt megnézzük ennél a jóslásnál. Keverem-kavarom a kártyákat, és megnézzük azt, hogy mit mutatnak a képek. Itt látható a tolvaj. Az lehet, hogy valaki ellopott tőle valamit, és erről beszámol, és ez a hír szomorúvá tesz téged. Egy pillanat, itt igazítok valamit a képen, így jobban látható. Tehát ez is előfordulhat, hogy itt lopásról van szó. De ez a tolvaj tud segíteni, hiszen a tolvaj eltávolítja a szomorúságot. És akkor lesz egy jó hír, valami, aminek örülni fogsz. Itt látható a szerelem kettőtök között, sőt, itt a nyeremény, vagy egy háznak a bérlete, vagy vásárlása, az is lehet, hogy ő eladta ezt az ingatlant, és pénz jön a házhoz. Amit a pénz itt még jelent, a belső értékek. Tehát te értékes vagy számára. Itt a háttérben vannak még kellemetlenségek, hiszen itt látható a szerencsétlenség, egy bírósági ügy, a kimenetel nem túl jó, de ami kettőtöket illet. Itt elmúlik a szomorúság, itt van a szerencse, a nyeremények, azt is jelenti ez a kép, mint mondtam, hogy értékes vagy számára. Itt van a remény, és ez a lelkész, ez megerősíti a párkapcsolatot, megvan az isteni segítség. Azt is jelentheti ez a kép, hogy ő esküszik valamire, mint például, hogy szeret téged, és megbízhatsz ebben. De ami az ő helyzetét illeti, itt van még szerencsétlenség, lopás, itt anyagiakról van szó, bírósági ügyről, mert valaki becsapja őt, lehet, hogy itt lesz lopás, veszteség, vagy azt is jelenthetik a kártyák, hogy valaki megpróbálja őt becsapni, de lesz itt egy bírósági ügy, vagy ő megkapja az igazságot, tehát óvja magát, óvja ezeket az anyagi dolgokat, ami viszont kettőtöket illet, itt szerencse van a párkapcsolatot, a szerelmet illetően. És én kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Tenderrel!